Na itt ez a lényeg, hogy fölülről úgymond a nyakába esel. Tehát a lőpozíciót, az orsót, például, tehát a műrepülési figurákat az első világháború után találták ki a vadászpilóták, mégpedig annak okán, hogy le tudják lőni az ellenfeleket. És az orsó, amit itt látsz, hogy így elfordul Hosztegely körül, az arra való, hogy egy fékező figura, a pilóta megfékezi a repülőt, és aki mögötte van, az előre fut, és gyakorlatilag az orsó bármelyik pontjából oda tudja húzni, és már is hátba tudja lőni, vagy tarkon az illetőt. Dolgozik a cementes zsák, mégse ázott meg annyira, hogy megkötött volna. Egyébként nagyon szép ezek a harcfordulók, amiket látunk. Szinte függőlegesig felhozza a Gyuszi, sőt egy Ferde Bukfensz lett ennek a vége tulajdonképpen. Mondjuk ezt a Jak 52-es tudja ilyen kis magasságon, meg a Vári, de a picivel azt nem tudod megcsinálni, mert nincs annyi lóerő benne. Hopp, megy a nyakára. Húzd egy picit végig, és már is lősz. Tehát ráadásul a célzó berendezések úgy vannak megcsinálva ezekben a masinákban, hogy bele van téve a túlterhelés. Mert ugye minél nagyobb túlterheléssel húzod, annál jobban előre kell tartani, hogy mire kilövöd, addigra a lőszer szépen oda menjen.